Itt a tavasz, közeledik a jó idő. Szeretnél te is hasonló magaságyást készíteni? Virágokat vagy zöldségeket ültetnél a kertedbe? Semmi gond. Raklap magasító kereteink segítenek ebben. Webáruházunkban elérhető új és használt keret is. Új keretek közül 60x80-as, 80x120-as és 100x120-as méret között tudsz választani. Minden keret gyárilag zsanérral van ellátva, így ezt külön nem szükséges megvásárolni hozzá. Ezek a zsanérok segítenek abban, hogy a keretek könnyen egymásra tehetőek legyenek és ne csúszkáljanak el egymáson. És végezetül egy rövid szemléltetés az összerakáshoz.